Sziasztok, Red01 vagyok, és elérkeztünk a Pó következő részéhez, először is megkajáltatjuk. Úristen, válogatós. Nem jó neked ez se? Igen, cseresznyét ez zabáljál. Olyan válogatós ez a balfasz. Akkor még hagymakarikát, hogy hízzál, barom. Az előző részből annyi maradt le, ugye, hogy elköszöntem, mert a Mobizen ereje eddig jutott. Gyűjtök kis pénzt mondjuk ezzel a játékkal. És... nem aludt, hát jaj, a kurva anyád, akarom mondani. Akkor megmossuk, hát a kapunk egy életerő. Kap egy nagy életerőt. Nem akar életerőt. Jó, akkor beszerzünk neki egy energizerpotit. Hogy felenergizáljuk ezt a faszt. Szuper! Kaptunk 50 pénzt, 50 pénzért megvettük ezt az energizerpotit, és 50 pénzt kaptunk, jó. Kaki. Nem értem, hogy én hogy tudtam ilyen szarral játszani régebben. Ez a kis pénzek. Jó, hát akkor figyeljetek. Játszunk ezzel. De csak a kedvetekért. Mindjárt felvidámodik ez a rohadékpó. Gyűjteni kell egy kis zsét, ugyanis akarok venni neki piros szint, hogy minél rondább legyen. Rondább akarom mondani. Ja, és bocsánat a videó jobb alsó sarkában megjelenő Mobizen feliratért, meg a videó jobb felső sarkában megjelenő időért, de valahogy meg kellett oldani a dolgot, és nem volt jobb rekorder. Na szóval Pó. Ez most pont idejött. Ez most nem lesz olyan hosszú rész, mint az előző. Kicsit kezdem már megunni. Úristen, de szar ez a játék. Jó, 199-ig kell elmennünk. Ahhoz, hogy megvegyük azt a szarast. Jó. Eddig értünk el, most így kb. 100-nál vagyunk, vagy 110-nél. Jaj, úristen. Jó, szerintem itt szünetre rakom, és akkor majd folytatjuk, ha meg lesz a pénz. Na, szóval meg vagyunk. És akkor... itt a Mobizem. Veszünk neki egy olyan borzalmas testszínt, zöldet. Na, ilyen ronda lesz a kis Pó bácsikánk. Szuper, most meg az a baj, hogy nem egészséges. Nem akar. Nem akar. Akkor megmossuk. Gyökér. És még neki áll följebb. Ne hiszíz. Ez a samponoló meg nem mossa le a samponját. Vagy szappanját, na. Felhízlaljuk, figyelj. Finom tejecke, bezony, nem. Leveske, nem. Na, ugye mondom én, akkor még egy kis sült krumplit. De, megeszed a sült krumplit. Megeszed, bazd meg! Akkor ilyet? Akkor ilyet? Ez nem? De bizony. Na szóval, kb. Így néz ki. Póbarátunk. Ha nem energizáltam volna, akkor most le tudtam volna fektetni, aludni. De kimegyek. Gyönyörű házunk elé. Jaj, nem sétáltatunk állatot. Virágot vegyünk, 2-ért vegyünk virágot. Virág 1. Vegyünk tulipánt, az a legalapabb. 30-es szint kell hozzá, én meg 4-esen vagyok. Gratulálok, Red01 barátom. Akkor lőjünk neki egy gólt. Szuper! Hülye Pó, rohadjál.
utálom ezt a játékot már most. Ó, bazd meg. Ó, csezd meg, hogy a kurva anyád. És kivédi ott? Tehát, hogy... Jó, nem káromkodok, tehát, hogy nehogy félreértsetek. Én nagyon tisztességesen játszok, csak néha fel tudja idegesíteni az agyamat ez a szar. Na jó, srácok, ennyi volt ez a videó, most tudtam meg. Sziasztok, kösz, hogy megnéztétek, dobjatok lájkot, iratkozzatok fel, stb. Úgyhogy csá.